Együttműködő partnerünk Acer. BenQ. Hello! Köszöntök mindenkit, elindult a Restart élőben, én a Vendi vagyok, és szokás szerint informatikai segítség nyújtással indul a hét, legalábbis ami az élő adásokat illeti, itt a Fixen. Vannak elérhetőségeink, ezeket tudjátok használni a mai nap folyamán is, van egy telefonszámunk, ez a 44513349-es szám, ezen keresztül hívhattok. Ezen kívül természetesen Skype-on is fenn vagyok, tv.fixhd, ide ugye partner jelölés után a megfelelő accessoárral, mondjuk ugye egy mikrofonnal vagy egy webkamerával van lehetőségetek bekapcsolódni a műsorba. Várjuk a lájkokat a Facebook oldalainkon, facebook.com/fixhd, ez a televízió oldala, illetve aki engem szeretne követni a facebook.com/vendifix címen, ezt megteheti. Várom a lájkokat, oda is mindenféle dolgot kiszoktam posztolgatni. Mondjuk a hétvégén nem voltam túl aktív, mert mindenféle, tehát még mindig a lakásfelújítás, meg egyéb problémáim is voltak, úgyhogy nézzétek el nekem, hogy annyit mostanában nem posztolgattam, de majd pótolom, ígérem, jó? Tehát facebook.com/vendifix, kövessetek, aki szeretne követni. Ezen felül van nekünk egy weboldalunk, www.fixhd.tv, itt pedig a televíziónkkal kapcsolatos összes információ elérhető számotokra. Műsorok, műsorvezetők, van egy műsor újság, ahol mindig lehet olvasgatni a műsorokra, mert sokan kérdezitek, hogy hát hol, meg mikor, mi megy a tévében. Hát ott van fönn a műsortárban minden, úgyhogy onnan visszanézni, tehát a műsorújságba, illetve a videótárba visszanézni is lehet ugyanezeket a műsorokat, tehát ami már lement itt élőben a tévébe, azt vissza lehet nézni, ezen kívül persze az élőadást is lehet figyelemmel kísérni a weboldalon, akár HD minőségben is meg lehet tenni. Úgyhogy kövessetek minket, okos tévén és okos készülékeken is elérhetőek vagyunk, m.fixhd.tv, ez az okostelefon, illetve táblagépes stream, az okos tévés megoldás pedig a smart.fixhd.tv-s címen érhető el, itt szintén az élő adásokat lehet figyelemmel kísérni, akár HD minőségben is, mint ahogy ezt már a korábbiakban is említettem. Nem tudom ki, hogy viseli ezt a meleget, én egy kis vizet majd szeretnék kérni, Krisztián, megteszed nekem, hogy hozol nekem egy kis védőitalt, mert így a műsor közben elfeled, nyugodtan sétáját, hát megszokták már a nézők, itt bujkálsz itt ebben a melegben, hát át lehet itt viharzani a képernyő előtt. Na, vágjunk bele akkor itt a dolgokba, várom a hozzászólásokat, akár kérdésformájában, akár ugye lehet nekünk ajánlani különböző érdekességeket, amiről szeretnétek, hogy én itt beszámoljak a műsorban, úgyhogy ilyeneket is küldhettek nekünk. Ha jól látom, akkor Gergő posztolt egy olyat már itt, hogy a Samsung piacra dobta a Strapa bíró Galaxy S4 aktívot. Ez egy, igen, ez egy jó kis teló, legalábbis ugye hát én mindig szkeptikusan fogadom egyébként az olyan telefonokat, amire azt mondják, hogy ütésálló, karcolásálló, vízálló, hőálló, meg mindenféle, köszönöm szépen, mindenféle környezeti hatásnak ellenáll. Hát ezek az eszközök egyébként sem erre vannak feltétlenül kitalálva. Ha vigyázunk az eszközeinkre, akkor gyakorlatilag minden telefon bizonyos szintig vízálló, ha nem fürdeti meg az ember a Dunába, ugye, vagy a fürdőkádba, akkor vízálló. Minden telefon valamelyest ütésálló, nézzétek meg az én telefonomat, aminek nincs kimondottan így megmondva, hogy ütésálló vagy vízálló, de annyiszor repült már le a betonra, és csattant, és még sincs semmi baja. Tehát ha nem odavágom, és nem megfürdetem azt a bizonyos telefont, akkor szerintem minden eszköz valamelyest strapabíró tud lenni. Legalábbis én azt vettem észre, hogy azokra az eszközökre, amikre rámondják, hogy ez kimondottan strapabíró, semmivel sem strapabíró, mint a többi egyébként. Tehát, hogy itt látszik is egy fénykép egyébként, ahol hát valaki leönti a telefont éppen egy pohár vízzel, vagy egy flakon vízzel. Hát most könyörgök, tehát, hogy ilyet azért nem nagyon szokott az ember úgy egyébként csinálni, nem? Tehát, hogy ilyet miért csinálnánk? Lehet, hogy véletlenül ráömlik valami, a sör, a kávé, vagy valami, de az nem így néz ki, tehát nem megfürdetjük azt a telefont.
Úgyhogy nekem ez a véleményem ezekről a strapabíró dolgokról, de azért nézzük, mert van ezzel kapcsolatban, tehát az S4-essel kapcsolatban egy hír. Tehát ma kezdi meg a forgalmazását a Samsung Galaxy S4 aktívnak, amelyről a gyártó azt ígér, hogy tökéletesen víz, ütés és poráló, noha a garancia levélben erre egy sor utalás sincs. Na ezért mondom, hogy ezeket nagyon szkeptikusan tessék az ilyenekhez alapból hozzáállni. A kampányt arra fogják felfűzni, hogy a készülék gyermekbiztos, és a kicsik hiába öntik le kakaóval, vagy ejtik bele az akváriumba, apuci attól még fel fogja tudni hívni utána anyucit. Rendkívül színvonalas reklám. Ez nagyon cuki, de minket az érdekel, hogy vajon tényleg mennyire strapabíró az új teló, hiszen már hardcore-abb tesztet is fognak nyomni neki. Ugye bár általában az ilyen telefonokat nem kisgyerekekkel szokták tesztelni, hanem mondjuk lejtik egy 10 emeletes épület tetejéről. Kérdem én, ki az, aki lejti a telefonját egy 10 emeletes épület tetejéről? Krisztián, nem fordul. Tehát ha ez előfordul, az meg is érdemli, ha összetörik a telefonja. Sőt, aki lejti a telefonját a tizedikről, az annak törjön is szét. Én ezt mondom. De most komolyan. Tehát ha ennyire nem tudunk vigyázni az eszközeinkre, akkor törjön is szét az a telefon. Egyébként is széttörik. Tehát azt mondom, nekem a zuhan, mit tudom én, 200 métert, vagy annyit nem, de mondjuk 20 métert egy telefon, az nem törik szét. Biztos, hogy széttörik. Tehát, hogy annyira nem lehet strapabíró. Na, szóval ez a lényeg, fürdetik meg ilyenek, és hát majd kiderül természetesen, ha megjelenik, akkor majd úgy is lehet róla mindenféle teszteket olvasni. Egyébként is lehet találni a neten mindenféle olyan teszteket, nézd meg az iPhone-nal, mit művelnek meg néhány készülékkel, pedig azoknak nem, nincs kimondottan így rámondva, hogy strapabíró, aztán kalapáccsal ütik meg minden, és még sincsen semmi baj. Tehát én azért mondom, hogy nem feltétlenül ez a lényeg ennek az egész történetnek, egy okos telefonnak egyébként is vigyázzunk az eszközeinket. Tehát ha már az ember kiad érte nem kevés pénzt, azért egy S4-es is jó drága telefon, akkor vigyázzunk már rá, tehát ne a szélsőséges körülményeknek akarjuk kitenni. Jó, persze a véletlenek lehetnek, igen, véletlenül kieshet a zsebemből és leeshet a tizedikről. Megnézem, kivel fordult már ez elő? Véletlenül. Tehát hagyjuk már ezt a részét a dolgoknak, tehát ne ez alapján válaszunk telefont, én ezt javaslom. Jó, ezek szép aranyos tulajdonságok, de szerintem egy fikarcnyit sem érnek, pláne, hogy milyen érdekes, hogy ugye, tehát, hogyha a telefonunkat mondjuk lejtjük, és esetleg vissza akarunk menni vele a szervízbe, hogy hát eltört, akkor úgy penderítenek ki bennünket, mint a úgy egyébként. Tehát, hogy ez miben lenne különb egy olyan telefonnál, ami strapabíróbbnak van nevezve, tehát, hogy ahogy itt a cikkben is utalnak rá, tehát, hogy miért nincs a garancia levélben, akkor egy sor utalás se ezzel kapcsolatban. Mert ha mégis széttörik, akkor hát, sorry, ezek szerint mégsem olyan strapabíró. Hát, igen, ismerjük ezt a történetet. Na, úgyhogy ilyen és ehhez hasonló híreink ám vannak. Én sokkal jobb híreket is hoztam nektek. Például bukta híres érintőképernyős szabadalmát az Apple. Képzeljétek el! Az amerikai szabadalmi hivatal a napokban érvénytelennek nyilvánította az Apple egyik leghíresebb érintőképernyős szabadalmát, amely központi elemét, illetve alapját képezte az almás vállalkozás által a Samsunggal szemben kezdeményezett nagy profilú pernek. A 7.844.915-ös számú Application Programming Interfaces for Scrolling Operation című szabadalom a Cupertinoi cég többek között szabadalomban a Cupertinoi cég többek között a többpontos érintő képernyő feltalálásához fűződő jogokat vindikálta magának. A hivatal határozatában többek között azt emelte ki a szabadalom érvénytelenítésének oka mellett, hogy az túl pontatlanul fogalmaz. Éppen ezen kívül a hivatal szerint egy Japánban már 2000-ben, tehát több mint 7 évvel az Apple kérvényének beadás előtt bejegyzett szabadalom gyakorlatilag ugyanezt az ötletet már levédi, és megelőző művek megléte pedig definíció szerint kizárja az ötlet szabadalmazhatóságát a törvény szerint. Tehát már 2000-ben Japánban levédtek egy hasonló szabadalmat. Úgyhogy megint csak nem az Apple találta föl ugye a multitouchot és a spanyol viaszt sem, csak ezt megint szeretik úgy. Én nem is értem, hogy gondolják ezt egyébként.
Korábban az Apple és a Samsung közötti perben többek között a most érvénytelenítettnek nyilvánított szabadalom alapján annak megsértése miatt büntette az amerikai bíróság több mint $1 milliárd a dél-koreai gyártót, ugye a Samsungot. Tehát ha most érvénytelen a per, vagyis a szabadalom, nem tudom, hogy ennek van-e visszamenőleges hatája, de akkor elvileg ugye ez a per is érvénytelen. Tehát hogyha ez volt a pernek a tárgya gyakorlatilag, bár itt több tételről is szólt szerintem a dolog, akkor ebben a tételben mégsem bűnös a Samsung, én úgy érzem, vagy hát nem bűnös, de végül is az, tehát ha a szabadalom bitorlást követel, akkor végül is ez bűnnek számít, de hát ha egyszer a szabadalom nem az Apple-é, ha ez visszamenőlegesen is érvényesíteni lehet, akkor elvileg lehet, hogy még ezt az $1 milliárd is visszakaphatja a Samsung, nem mintha valószínűleg hiányozna egyébként neki. Tehát ezek, bár nagyon sok pénzről beszélünk, egy ilyen cégnek ez nem olyan sok pénz. Úgyhogy ilyen dolgok vannak. Aztán ugye múlt héten beszéltünk, és nagyon megörültem ennek a bizonyos Chromecast nevű Google-ös kütyűnek. Hát ilyen meglepő, hogy már föl is törték, tehát ugye a hackerek nem alszanak. Meglepő dologra leltek a Chromecastban az azt feltörő hackerek. Tehát már ezt is feltörték, kérem szépen. Hogy mit kell ezen feltörni, én ezt nem is értem, de végül is nem olyan nagy baj, hogyha itt törögetnek eszközöket, mert legalább minél biztonságosabbá teszik ezáltal, tehát ha felhívják a figyelmet a sérülékenységre, a sebezhetőségre, akkor elvileg akár a gyártó, akár ugye a jóindulatú hackerek, tehát az etikus hackerek közreműködésével biztonságosabbá lehet tenni egy ilyen rendszert, pláne, hogy alapból egy nyílt forráskodú rendszerről beszélünk, ugye? Tehát az eszköz az egy dolog, de a rajta futó szoftver az egy nyílt forráskodú, akár csak az Android, tehát elvileg bárki fejleszthet rá, természetesen a Google-nek azt persze jóvá kell hagynia, de bárki fejleszthet rá, tehát hogyha hiba van, akkor azt hamarosan javítani fogják. Hackereknek alig pár nap alatt sikerült a Google frissen bemutatott Chromecast eszközét feltörniük, és meglepő dologra leltek a kütyű belsejében. A kereső óriás állításával szemben ugyanis, ami szerint a tévébe dugható kis adapter a Chrome OS egy módosított változatát futtatja, a Chrome OS-nek nyomát sem lehet lelni az eszközben. Nem Androidot futtat? Én úgy tudtam, tehát most hogy jön ide a Chrome OS? Nem tudom. De ugye a Chrome OS, mint asztali operációs rendszere a Google-nek, ami igazából tényleg nincs elterjedve, vagy nem is tudom, hogy mondjam ezt, ugye a Chromebookokhoz szabták alapból egy webes operációs rendszer, hasonlóan a Firefox OS-hez, egy web, teljesen web alapon futó okos operációs rendszerről beszélünk. Mondom, én nem úgy tudtam, hogy a Chrome-ban ez futna, hiszen Androidról volt szó, és úgy néz ki egyébként, hogy ezzel is folytatódik a cikk, hogy ehelyett a kütyük a jelek szerint inkább az Android egy módosított, a Google TV-ben is megtalálható, az nagyon hasonló változatát futtatja, amiből azonban a Google kiölte a Dalvik MV-t, ugye ezt a bizonyos hát egy ilyen media server funkció, amit egy sajáttal helyettesített ugye egyébként. Na most ez nem tudom, hogy ezt honnan szedték és honnan fordították ezt a cikket, de mondom, én alapból úgy tudtam, hogy Android fut rajta, tehát hogy erre most miért hackerek jöttek rá. És nekem ez is egy olyan hír, most nézzétek el nekem, hogy én mindig ilyen szkeptikus vagyok, de könyörgök, tehát ki sem adták ezt az eszközt. Bemutatták, és a hackerek már föltöltek. Hát honnan volt nekik ilyen eszközük? Ugye? Tehát mivel senki nem tudott róla, maximum prototípusokat lehet, hogy kiszórtak egy-egy embernek, de pont egy hackernek már megint. Tehát, hogy ezek nem gyanús dolgok? Hogy itt igazából szerintem mindig a hackerek jönnek rá mindenre. Hát akkor könyörgök, minek fejlesztenek, meg minek tartanak a Google-nél, meg az összes ilyen cégnél nagy koponyákat és agyakat, ha mindig a hackerek jönnek rá, meg törik föl a dolgokat, és ezáltal értesítve a céget történnek változások. Hát most ezek ilyen ennyire ne elkajáltassanak már meg bennünket hülyeségekkel, tehát na mindegy, a lényeg, hogy Android fut rajta, én ezt eddig is tudtam, pedig nem vagyok hacker, mert hogy a korábbi cikkekben erről már volt szó, de mindegy. Na, tehát annak egy módosított változata fut azért rajta. Így bár az eszközre sajnos a törés ellenére sem lehet majd Android eszközökön megszokott APK csomagokat telepíteni, maga a rajta futó apró kis operációs rendszer betöltő kódja, kernele és meghajtója a Google közismert mobil operációs rendszeréből származnak. Az eszköz feltörését egyébként egy rendkívül banális hiba tette lehetővé, a Chromecast rendszer indító kódja ugyanis bár ellenőrzi a kereső óriás digitális aláírásának meglétét az USB tolló
oldalon érkező frissítéseken. Az ellenőrzés eredményét azonban végül figyelmen kívül hagyja, és mindenképpen futtatja előbbit. Így a kütyűre gyakorlatilag tetszőleges kódot lehet becsempészni, és rajta futó Android alapú firmware kódját is szabadon lehet módosítani. Hát most és akkor na bum, hát most mi a mobiloknál nem lehet más Androidot rápakolni? Tehát, hogy akkora újdonságokat mondanak, mint hogy ilyen világszenzáció lenne egyébként. A Chromecast egyelőre csak az Egyesült Államokban kapható, kb. 8000 forintnak megfelelő dollárért cserébe, de a Google állítólag tervezi az európai forgalomba hozást is a későbbiekben. Az előző cikkben arról volt szó, hogy egy hónap múlva Európában is. Tehát állítólag tervezi. Állítólag egy hónap múlva. Tehát, hogy csak gratulálni tudok az IT portál szerkesztőinek. Elhiszem, hogy kánikula van, na de azért ne írjunk már egyik cikkbe ezt a másikba, azt ez olyan idegesítő, vagy nem tudom. Tehát így adjon át az ember információkat, mert én ugye azért ülök itt, hogy titeket informáljak bizonyos dolgokról. De egyszer elmondok valamit az egyik nap, készpénzek veszünk, én is elkezdek örülni, stb. Ki is tárgyaljuk, majd pár napra rá mondanak egy teljesen mást, vagy legalábbis ilyen teljesen máshogy hangzó információkat. És akkor most ki a hiteles? Tehát én leszek a hiteltelen, hogy hülyeségeket mondok nektek. Na most ezek alapján dönts el valaki, akkor most melyik az igaz. Hackerek törték fel, vagy sem? Android fut rajta, vagy Chrome OS? Megjelenik Európában, vagy nem? Csak ebben a cikkben három ilyen kérdéses dolog van, amiről már korábban is olvashattunk, ott egyértelműen megmondták, hogy mi a helyzet, most meg már nem arról van szó. Tehát akkor lehet, hogy nincs is Chrome OS, vagy Chromecast? Lehet, hogy ez egy kamu? Még ez is lehet, ugye? Mert még senki nem látta, láttuk a kis videóban, láttuk, hát ez egy pendrive, már bocsánat, ilyen pendrive-om nekem is van. Tehát, hogy ennyi erővel, micsoda, kapható Amerikában. Valaki kint van Amerikában, hoz nekem egyet? Kifizetem, esküszöm, sőt, többet is fizetek érte. Ha már Európában egyáltalán nem is biztos, hogy bejön, tehát. Jaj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 , hekkerek. Na jó. Nézzük tovább. Ügyes hackerek megint csak. Úgy látszik, hogy a hackerek azok ebben a kánikulában még inkább szeretnek törögetni. Hát igen, ülnek a légkondicionált szobában, és törnek mindent. Vagyis hát a következő hír esetében valószínűleg a garázsban tették mindezt, hiszen feltörték a Volkswagen, a Porsche, az Audi, a Bentley és a Lamborghini luxus autók indításvédelmét. Egy brit biztonsági kutatónak sikerült egy olyan súlyos sérülékenységet azonosítani a számos luxus járműben bevezetésre kerülő Megamos kripto indítás gátló rendszerben, amivel lehetővé válik az érintett autók elindítása a megfelelő kulcs hiányában is. Na bum, ugye? A gombra indítható vagy gombbal indítható autóknál. A Volkswagen által kidolgozott technológia a cég saját járművei mellett többek között a Porsche, az Audi, a Bentley és a Lamborghini csúcsmodelljeiben is megtalálhatóak. Ugyanakkor a feltöréssel kapcsolatban információk egyelőre nyilvánosan nem jelentek meg. Mert a bíróság a sebezhetőséget felfedező Flavio Garciát a Volkswagen kérésére eltiltotta eredményei publikálásától. A koncern kérelmét azzal indokolta, hogy a sebezhetőség közismerté válása lehetővé tenni a bűnözők számára, hogy kijátsszák a drága luxusautók védelmi rendszerét, és ellopják azokat. Hát, igen, kétségtelen. A mostani egyébként nem az első alkalom, hogy sikerül az autók amúgy biztonságosnak hirdetett lopásgátló rendszereinek súlyos biztonsági részt találni. 2008-ban egy német kutató lelt olyan sebezhetőségre számos automárka központi zár, illetve riasztó vezérlésében, ami mindössze két ajtónyitás során gyűjtött adatok alapján lehetővé tette a kódolás feltörését és a járművek kinyitását illetéktelenek számára is. Hát ez megint egy olyan dolog, hogy annyi luxus autót lopnak el a világban egyébként, nem? Itt ha csak Magyarországot nézzük, a világot nem is kell nézni. Tehát, hogy itt simán ellopnak bármilyen autót. Tehát, hogy nem kell ahhoz olyan speciális indítás gátló, illetve indítás védelem vagy biztonsági védelem az autókba. Ha van is benne, most őszintén mire megyünk vele? Tehát mindig mondják az embernek, hogy tegyen az autójába ilyen-olyan riasztót, ilyen-olyan indításgátlót, immobilizert, mit tudom én, micsodákat, és akkor lopásmentes lesz. Meg vannak olyan kimondott olyan
hirdetések, ugye ilyen teleshopokban is lehet látni, hogy ilyen shield, meg olyan nem tudom micsodák, ennyi és ennyi százezerért berakhatod a kocsidba. Na most az minden, ami elektronikus, az kijátszható, maradjunk ennyibe. Én még mindig azt vallom, és ugye erről már beszélgettünk korábban egyébként egy pár gumiszobában is, hogy hát rakjunk be egy pár rejtett kapcsolót az autóba. Én úgy gondolom, hogy ha úgymond mechanikus kapcsolók vannak elhelyezve az autóba, ráadásul egyedi módon, akkor nincs az a bűnöző vagy az autó tolvaj, aki ezeket így megtalálná, hiszen ugye egyedi, tehát oda rakod, ahova akarod, akár többet is, sorba kötve, megfelelően, lehet, hogy együtt kell őket kapcsolni ahhoz, hogy utána zárja az áramkört, és működjön a dolog, és utána indítani lehessen az autót, tehát akkor már inkább ilyenekbe gondolkodjunk, már csak azért is, mert ezek sokkal olcsóbb megoldások, egy-egy kapcsolót beszerelni az autóba rejtett helyre. Ugye? Egyébként meg ellophatatlan autó nincsen, mert ha egy autót nem lehet elindítani, mert mindenféle indításgátló védi, meg ez az amaz, hát fölrakják egy trailerre, azt elviszik. Hát most ne vicceljünk már. Tehát aki el akar lopni egy autót, az el fogja lopni, és rengeteg felvételt láthatunk YouTube-on is, itt ott, amott, Facebookon is terjednek ilyenek, ugye, hogy 10 másodperc alatt ellopnak egy autót, ami állítólagosan tök biztonságosan be van védve, indításgátlóval, riasztóval, mindennel. Akkor hogy lehet az, hogy beszáll a betörő, tehát a tolvaj, nem szólal meg a riasztó, és 10 másodperc múlva már indítja az autót és megy. Tehát, hogy ennyit ezekről az indításgátló, meg indításvédelmi rendszerekről. Jó, én azt mondom, hogy vigyázzunk, és inkább valami egyedi módon próbáljuk meg az autóinkat védeni. Én ebben jobban hiszek egyébként, mint bármelyik másban. Jó, na nézzük, mi a helyzet a Facebookon. Reagáltatok-e ezzel kapcsolatban valamit? Hol a Facebook? Itt van a Facebook, csak elbújt. Akár ezzel, akár más témával kapcsolatban is várom, tehát a reakciókat itt a műsorban. Bocsánat, hogy így fészkelődöm, csak nagyon meleg van itt is, gyerekek. Pedig mennek a légkondik, és meghalok, komolyan mondom. Úgyhogy jó is, hogy hoztál nekem vizet. Köszönöm, Krisztián. Na nézzük, kérdés, hegyek vannak. Dávid írja nekünk, szia, menni tudsz olyan programot ajánlani, amivel szét lehet választani a zenesávokat? Például levenni az éneket vagy a gitárt, köszi. Hát ez attól függ, hogy milyen sávon van rögzítve. Ugye egy szabványos MP3 vagy egy sima WAV vagy bármilyen nem úgynevezett project file-ban, tehát sample file-ban készített zeneszámnál nem igazán lehet ilyet csinálni. Biztos vannak olyan programok, amikkel ahogy egy karaoke módot is lehet csinálni bizonyos zenékből, olyan is egyébként, tehát hogy ilyen vinyogó valami lesz azért alatta az énekből. Tehát az igazság, hogy az egybe van. Maximum sztereó, tehát ketté tudod választani a jobb meg a bal oldalt, hogy föl tudod cserélni, ezt meg lehet csinálni általában egy zenével, vagy ha több hangsávon van rögzítve, vannak olyan zeneművek, amik mondjuk akár az 5.1-et vagy a 7.1-et kihasználva, ha nem is feltétlenül pont azért, hogy térhatású legyen, hanem pont a csatornák számát tekintve, egyszerűbb zenéket, tehát az alapot, az éneket, ilyesmit külön lehet választani, vagy lehet, hogy így van alapból lementve az az adott zenefájl. Akkor szét lehet választani, behúzod egy zeneszerkesztő szoftverbe, és ott látod a csatornákat, és külön bármelyikkel tudsz bármit csinálni. De egy sima MP3-ba, MP4-be, vagy egy WAV-ba lévő zenével ezt sajnos nem nagyon tudod megcsinálni. Oké? De ha persze bárki tud valami hasonló, vagy valami megoldást erre, akkor segítsünk Dávidnak, én bevallom őszintén, nem nagyon tudok ilyet. Egyébként sem vagyok valami profi zenében, úgyhogy hangügyileg túl sokat nem tudok hozzátenni, de egy biztos, a technikai részét ennek is ismerem valamilyen szinten, tehát ilyet nem lehet csinálni. Olyat lehet csinálni, az ember egy olyan programba dolgozik, mondj egy ilyet, Krisztián. Cubase például, nem szeretnék persze reklámot csinálni, de ezt elég sokan használják, abban lehet sávokat csinálni, és akkor külön sávon van az ének, külön sávon van a gitár, a basszer, a nem tudom, a doba, stb. Tehát mindent külön sávra lehet rögzíteni, és a végén az egész projektből lehet csinálni egy bármilyen hallgatható, emészthető, lejátszó eszközök által is kompatibilis formátumot, MP3-at, WAV-ot, MP4-et, mit tudom én, millió meg egy formátum létezik ugyebár. De ez a project file, tehát a project file-ban tudsz módosítani, ott tudod egyenként a csatornákat keverni, a végén kirenderelt
hangból, furcsa hangzik, hogy ezt mondom, de végül is ott is renderelésnek hívják valamilyen szinten, a kirenderelt hangból nem nagyon tudsz már mit csinálni. Ez olyan, mint a videó. Tehát amíg a videó szerkesztőben dolgozol egy videóvágó szoftverrel, ott külön pakolgathatsz videó, meg hangsávokat is egyébként, ott is, ha már az előbb hangról beszéltünk, akkor a videó szerkesztők nagy részében is lehet egyébként hangot is szerkeszteni, hiszen a videó szerkesztőben a kép és hang együtt jár, tehát gyakorlatilag ugyanúgy a videó szerkesztőben is ott tudod módosítgatni a videót, de már kész lerenderelt videóból levenni egy feliratot például, azt nem nagyon tudod már megcsinálni, hiszen az rá van égetve a képernyőre, illetve az adott videófájra, azt onnan nem nagyon tudod, maximum ilyen buherátor szoftverekkel ki tudod takarni valamivel, és így tovább. Ilyeneket lehet csinálni, de az már buherancia. Az sosem lesz tökéletes minőségű valószínűleg. Ha csak nem valami teljes átfedéssel oldod meg, mondjuk feliratok esetén már láttunk ilyet. Aztán Károly van itt velünk, online játszanék le videót, és azt írja ki, error loading player, HTML5 player not found. Ilyenkor mi van nálam, hiányzik valami? Köszi. Több dolog is lehet, nem tudom milyen böngészőt használsz, minden esetre a böngésződ, nekt kéne támogatni a HTML5-öt. Valamiért egy olyan videó oldalt nézel, lehet, hogy a YouTube-ot, mert annak is van olyan üzemmódja, amiben HTML5-ben játsza már a videókat, illetve HTML5-ben mutatja az adott oldalt, és abban HTML5 lejátszóval játsza le a videót. Na de most ugye itt ahhoz, hogy egy videót le tud játszani, az HTML5-ben viszonylag egyébként egyszerű, hiszen maga a HTML5 már alkalmas arra, hogy lejátszom videót, az nem is kell player. Viszont azon belül is lehet saját playereket csinálni, a YouTube-nál is így van, tehát a YouTube videó lejátszó szoftver, ami lejátsza a YouTube videót, ugye? Tehát ez egy külön, általában flashben lévő szoftver, ami lejátsza a videót. Na most a HTML5-nél is van ilyen, ugyanilyen videó lejátszó, és valószínűleg ez a player hiányzik. Most vagy hiányzik, vagy a böngésződ nem tudja HTML5-öt futatni, bár szerintem akkor más hiba üzenetet dobnak ki, vagy egyáltalán meg se jelenne maga a videó felület, ami lejátszaná. Tehát itt több dolog lesz, több dolog lehet, nem tudom melyik oldalról beszélünk, kicsit több infót mondjál nekem légy szíves, és akkor meg tudjuk nézni, lehet, hogy az oldal hibája. Tehát ugye akik szolgáltatják ezt a videó playert, lehet, hogy hiányzik maga a player, vagy rossz az elérési útja, vagy valami, és nem tudja ezáltal betölteni a böngésződ, és ezért nem tudod lejátszani a videót, tehát valami ilyesmi hiba lesz. Aztán Tóth Kálmán. Hello Wendy, indítás után a gép kiírja parancsprogram hiba. Mi ez, és hogyan lehet megszabadulni tőle? Windows 7-ről beszélünk, köszi, üdv. Parancsprogram hiba? Hát ugye a gép, amikor indul, akkor általában betölt, automatikus betöltésnél betölt bizonyos programokat, itt van egy indító pult is, amiben külön te behúzhatsz programokat, és azok elindulnak a gép betöltését követően. Na most valamelyik program, ami benn van valószínűleg az indítópultba, vagy az automatikus indításba, de időközben te azt letörölted, vagy megsérült, vagy mit tudom én, valami miatt nem tudja elindítani. Tehát meg kéne nézni, hogy mi ez a progi. Meg kéne keresni azt az indítások között azokat, ami ezt egyáltalán kiírja. Tehát ki kéne, hogy írja, hogy melyik fáj hiányzik, vagy mivel van valami baja. És azt kéne megkeresni azt a programot, hogy az egyáltalán fönn van a gépeden. De lehet, hogy időnk után leszetted, csak az indítópultba ott maradt. Ilyenkor szokott ilyen hibákat feldobni, úgy tudsz megszabadulni tőle, hogy az automatikus indításból, illetve az indítópultból, ha oda tetted be, kitörlöd ezt az adott programot, és akkor nem fogja elindítani, és valószínűleg ezáltal a hibát sem feldobni, hogy nem találja az adott progit. Jó, a Zolival folytatjuk, Szobonya Zolival. Windows 7 telepítéskor azt írja ki a telepítő, hogy nincs telepítve a megfelelő eszköz. Lemezről akarom telepíteni, és eredeti Windows 7 Ultimate 64 bitesről beszélünk. What the fuck? Tehát nincs telepítve a megfelelő eszköz, de itt milyen eszközről beszélünk? Tehát ezt mikor írja ki? Mert a telepítés ugye az egy, nem azt mondom, hogy hosszadalmas folyamat, de azért az egy több lépéses folyamat. Mikor íródik ez ki? A legelején, már közben, tehát bevallom őszintén, telepítettem már párszor operációs rendszert, és én nekem nem nagyon szokott hibákat dobálni, tehát nem tudom. Az lehet még esetleg, hogy installálás során mondjuk hibás a telepítőlemez,
vagy ugye az olvasó, és nem tud olvasni egy megfelelő fájlt olyankor, de egyébként nem nagyon szokott hibákat kidobni a telepítés során a Windows, tehát az már azért szép lenne, hogy már a telepítésben is hiba van. Tehát mi lehet ott a hiba, amikor még nincs is kész az operációs rendszer? Ott már valami nagy gond van. Tehát javaslom, hogy próbáld meg azt a lemezt, például a telepítő lemezt, egy másik számítógépen például egy az egybe lemásolni annak a háttértárát, tehát merev lemezére. Hogy egyáltalán tudod-e, tehát teljesen le tudod-e másolni, vagy van-e közben valami hiba, olvasási hiba, vagy bármi, mert ha igen, akkor szerintem annak tudható be, hogy telepítés közben ugye a hibás akár a meghajtód, akár a lemez, akkor valamiért ugye feldobja ezt a hibát, de telepítés közben nem szabadna hibát dobnia, nincs telepítve a megfelelő eszköz, ez ugye ilyen nagyon... Tehát ez azt jelenti, de mit? Tehát, hogy mi az, hogy melyik eszköz? Kinézem a Windowsból, hogy ilyet kiír egyébként, de én még nem találkoztam ilyennel, úgyhogy nem tudom, hogy mit lehet ilyenkor tenni. Próbáld meg egy másik gépen, esetleg, vagy mondom, próbáld meg lemásolni azt a lemezt, egy másik meghajtóval próbáld ki esetleg, mert ilyenre tudok gyanakodni, valami hibás a telepítő lemezen. Lajos van itt velünk. Szia, Vendi, egy olyan kérdésem lenne, hogy a napokban vásároltam egy Vidi képes okos tévét. Vidi képes. Az lenne a kérdésem, hogy a laptopom képét hogyan tudnám tévén megjeleníteni, vagy azon kívül, hogy a laptopomban van Wi-Fi, kell esetleg más feltétel is, jó a műsor, így tovább, köszi. Szerintem Wi-Fi képes okos tévét akartál írni, csak itt Vidit írtál, és ezért nem tudtam, hogy mi az így hirtelen, mi az a Vidi, van-e olyan, de így hirtelenjében nem. Tehát Wi-Fi képes okos tévé, és annak a képét szeretnéd átvinni, ez nem így megy. Na, kezdjük akkor az elején. Először is, az okos tévék, tehát többféle módon lehet megjeleníteni egy képet, akár laptopról a tévén. Ha videóról, zenéről vagy képekről beszélgetünk, akkor van egy úgynevezett média szerver funkció, amit általában az okos tévék már tudnak, ettől okos tévé, és akkor akár Wi-Fi-n, akár hálózaton keresztül, tehát a Wi-Fi is csak egy hálózat gyakorlatilag, ha él ez a média szerver funkció, akkor akár a tévéről megtalálva a számítógépen lévő fájlokat ki tudod játszani az adott videót, vagy hangot, vagy képet, akár fordítva, ugye erről már nagyon sokszor beszélgettünk, a laptopról úgynevezett média folyamként meg tudod jeleníteni, oda pusholod gyakorlatilag a tévének a kimenetére az adott videót, hangot, illetve képet. De itt csak erről beszélgetünk. Ha valaki a desktopját szeretné kitenni a tévére, tehát a komplett számítógépet, mondjuk így, hogy Facebookozok, és mi, ahogy például be tudjuk adni az adásba a számítógép képét, ehhez nem kell okos tévé. Ez elég egy olyan tévé, amit valamilyen úton módon rá tudsz kötni a számítógépre, vagy fordítva, tehát a számítógépet rá tudod kötni. Lehet ez akár egy VGA bejárat is, de ha már ugye újabb tévéről beszélünk, ott érdemes HDMI-n, mert akkor hangkép digitálisan átmegy, tehát sokkal jobb minőségű. Tehát így tudod ezt megoldani, tehát kevés az, hogy Wi-Fi van benne, vagy akár hálózat van a tévében, az nem arra van. Az multimédiás fájlokat lehet oda-vissza lejátszani. Tehát a laptopról a tévére, vagy a tévén keresztül a laptopról elérve a fájlokat megjeleníteni. Ezt tudod megcsinálni, ezt akár Wi-Fi-n keresztül is. Nem tudom, hogy tényleg Wi-Fi-se a tévéd. Ugye ez most csak egy laikus kérdés, nem tartozik annyira hozzá, de nagyon sokan tévedésbe esnek, ugyanis azt írják, hogy Wi-Fi képes a tévé, az én tévé, én okos tévém is Wi-Fi képes például, csak hogy hiányzik belőle a Wi-Fi adapter, azt meg kell vásárolni külön hozzá, egy USB és Wi-Fi adaptert, amit csak és kizárólag azt használja, van egyébként USB és Wi-Fi adapterem, beledugtam, kiírta, hogy ismeretlen eszköz. Csak a sajátját hajlandó használni, tehát általában ritka az, van olyan, de az prémium kategóriásabb készülék, amiben bele van építve a Wi-Fi, de általában mindegyik Wi-Fi képes, csak a megfelelő adaptert vásárold meg hozzá pluszba. Ugye ez is csak egy ilyen dolog, mert nem tudom, hogy neked működik-e, be van-e építve, vagy vettél-e hozzá, vagy neked is az van, hogy rá van írva, hogy Wi-Fi képes, de nem működik a Wi-Fi benne, mert hát nincs benne az adapter. Ugye, tehát itt is lehetnek még problémák. Rendben, ha jól látom, akkor azért egymásnak is segítetek, hál' Istennek. Bár igazából csak visszakérdezés volt, ha jól láttam eddig. Na, frissítsünk ennyit. Közben, ha jól látom, akkor Karcsi leírta nekünk, hogy ő mit akarna egész pontosan megnézni, egy oldalt, tehát ezt néznéd meg. Na most
figyelj, megnézem én is az én gépemen, ugye HTML5-ös a böngésző, vajon lejátsza-e videót, nekem se játsza le. Tehát nekem is ugyanezt írja ki, error loading player, HTML5 player not found, ezt programozási hibának hívják, ez gyakorlatilag azt jelenti, hogy de ahogy látom az oldalon egyébként is vannak problémák, tehát itt a programozók rontották el, befűzték ide a videót, csak éppen egy lejátszót nem mellékeltek hozzá, úgyhogy ilyenkor több dolgot lehet csinálni, ha mégiscsak meg szeretné nézni ezt a videót, akkor ilyenkor szokott jönni Vendike a kis hekkelgetéseivel, megnézzük az oldalnak a forrását például, és az oldal forrásában, ha minden igaz, akkor az ember megtalálja a videófájlt, amit le akar játszani, általában egy MP4-es fájlról beszélünk, rákeresünk szépen, hogy valóban így van-e, így van, itt van az MP4-es fájl, és ha jól látom, akkor ugye ott mutatja, meg tudjuk mutatni, Krisztián, csak hogy ilyenkor mi a teendő, hogyha esetleg ilyet tapasztalunk, és mégis mindenképpen meg szeretnénk nézni a videót. Most a program kódba vagyunk, amit úgy érünk el egyébként, hogy itt vagyunk az oldalon, most lényegtelen a reklám része nem is annyira reklám, hogy az Omega együttesnek a weboldalán vagyunk, ahol is Károly meg akarta nézni ezt a videót. Látod, nálam is ugyanez a hiba, Károly, nem töltődik be a lejátszó. Ez azt jelenti, meg itt, ha jól látom, akkor egy kép is hiányzik, tehát egy programozási hibáról beszélünk. Ám de, ha mégis meg akarjuk nézni a videót, és az a videó vajon fönn van-e egyáltalán az oldalon, akkor nyomunk egy jobb gombot, és oldal forrásának megtekintése, itt voltunk az előbb. Itt gyakorlatilag látjuk a leprogramozott oldalt. Ebben keresünk egy MP4-et. Jó, kerestem MP4-et, így van, meg is találtuk, tehát gyakorlatilag, ha minden igaz, akkor itt a videónk elérése, tehát ha én most itt ezt itt kijelölöm, és visszamegyek ide az oldalra, ha jól látom, akkor gyakorlatilag ide be kell illesztenem szépen a emögé, és már is itt az MP4-es videó. Látod, amit ők rosszul linkeltek be? Köszönjük szépen, tehát igazából maga a videó fönn van, és itt már látod, hogy HTML5-be gyönyörűen megjelenti a videót mindenféle izé nélkül, csak egyszerűen beírtam az elérési utat. Tehát ők hozzáfűztek, itt látszik is egyébként egy Jov Player Flash SFV fájlt, ugye? Ez lenne a lejátszó program. Itt van előtte ugye a Flash Player, hát a, most nem olyan bonyolult, programozás ugyan nem bonyolult, tehát Flash Player, HTML5-ös ugyan, de Flash Player, tehát meghív egy hivatkozást, a JV Player, egyébként mi is azt használjuk, lejátszót hívná be, ám de valószínűleg ez az SVF fájl, és itt is lesz a hiba, mindjárt kiderül, ide szépen betesszük, és azt fogja kiírni, hogy file not found, nem, tessék, így van, tehát 404-es hiba nem található, tehát magyarul az SVF file, ami lejátszotta volna ezt a videót, az nem található, ezért nem tudja betölteni magát a videót. Programozási hiba, jelezni kell az oldal szerkesztőinek, hogyha gondolod, de így látod, ki lehet silabizálni azt a videót. Úgyhogy remélem, hogy Károly, te most itt ezt láttad, és akkor megcsinálod, és akkor mégis meg tudod nézni te is ezt a videót. Egyébként milyen érdekes, hogy a Facebook milyen okos, mert gyakorlatilag ugyan a videót nem tölti be, de milyen érdekes, hogy a Facebook thumbnail-t, amikor beillesztetted ide magát az oldalt, azért kiteszi belőle a videóból a kis képkockát. Ugye? Tehát itt azért a Facebook alatt működő ilyen social pluginek, illetve egyéb ilyen Facebook pluginek, amik ugye bizonyos oldalak linkelésénél szépen végig szkennelik az oldalt, és a megfelelő képeket, illetve linkeket oda teszik, az működik, és az le is tudta szkennelni, hogy ott van az a videó, és a thumbnail-jét is kitette hozzá, de a videó ugye mégsem jelenik meg magán az oldalon, tehát ez egy nagyon nagy programozási hibának hívják ezt a dolgot. Reméljük, hogy idővel javítják, hát ők is gondolom látják, hogy nem működik a videó lejátszás. Jó, rendicsek, így van, közben Gergő is, ha jól látom, akkor kitette ide neked a videónak a linkjét, tehát ugyanígy megnézte a HTML kódból. Ilyenkor ezt kell csinálni egyébként, tényleg. Ez ilyen kis praktika, kicsit dolgoznunk kell a programozók helyett, ha mégis kíváncsiak vagyunk egy adott videóra vagy képre, akkor így ki kell bogarászni a programkódból. Nagyon sok mindent meg lehet egyébként tanulni ennek kapcsán, hogyha az ember a programkódot nézegeti, úgyhogy érdemes egyébként. Na! További kérdés nem érkezett, úgyhogy akkor én viszont hírekkel mennék tovább, ugyanis, nahum van nekem, tudományos hír egy picikét, nem annyira informatikai, de azért ne csak informatikánál maradjunk, én egy picikét így tudományos jellegű érdekességekről is beszoktam nektek számolni, így van ez most is, hiszen ha minden igaz, akkor egy áttörés történt, ami a későbbiekben lehet, hogy megváltoztatja megint csak a fizikánkat,
ugye már, és ezek fontos dolgok, ugye, hogy megismerjük a világunkat, nagyon sok részét még nem ismerjük, és hát így van ez most is, most már, ha minden igaz, akkor egy percre sikerül megállítani a fényt. Ugye? Egy teljes percre sikerült megállítani a világegyetem jelenleg leggyorsabbnak vélt dolgát, azért mondják így, hogy dolog, mert ugye nem lehet más megfogalmazást mondani a fényre, dolog, kész. A másodpercenként 300 ezer kilométeres gyorsasággal terjedő fényt. A tudományos eredmény a számítástechnika fejlődésére is komoly pozitív hatással lehet. A korábbi mindössze 16 másodperces, egyébként szintén idén született fény megállítási rekordot alaposan megdöntve egy teljes percen át fogva tartottak egy fénysugarat a Darmstadti Egyetem kutatói. Az 1 milliárd kilométer per óra egész pontosan, hát most ezt én nem mondanám nektek a pontos, hát végülis, már nem csak, 299.792.458 méter per másodperces sebességű fény egy perc alatt 18 millió kilométert tett volna meg, ami a New Scientific hasonlata szerint 20-szor olyan hosszú út, mint egy menettérti földhold utazás, tehát oda-vissza, ugye, és ezt 20-szor annyi, az 18 millió kilométer. Nekem olyan kevésnek tűnik, mert nincs olyan messze a hold, na. Tehát, hogy ez csak 20-szor lenne, 18 millió millióval számolunk. Szerintem itt valami, szerintem ez 200-szor inkább. Mert ha jól tudom, bár most lehet, hogy nagyon nagy baromságot fogok mondani, majdnem csúnyábbat is mondva, de nem 81... Nem, 810 ezer kilométerre van tőlünk a Föld. Az beszorzott 20-szal, vagyis a Hold. A beszorzott 20-szal az nincs azért 18 millió. Bár dehogy, nem az 18 millió, akkor rosszul, hülyeségeket beszéltem. Jó, George Hensley és társai a Physical Review Letters-ben publikált kísérlete során egy kontroll lézer fénysugarát irányították egy kristályra. Ezzel a fénysugár atomjait két állapotú kvantum szuperpozícióba állítva. Ezek olyan szavak, amikről én sem tudom mi az, tehát nem akarok okoskodni, fingom nincs, hogy mi az a kvantum szuperpozíció. Aki tudja, az írja meg nekünk. Az így áttetszővé váló kristályban egy másik sugár segítségével megállították a fényt. Ez olyan jól hangzik, ilyen skifi, nem? Állítsd meg a fényt címmel. A skóciai Szent András Egyetem munkatársai Thomas Kraus, munkatársa Thomas Kraus úgy véli, hogy a német kollégai által elért eredmény nagyban hozzájárul az extrém hosszú távolságokon átívelő kvantum kommunikáció megvalósításához. Ugye azt tudjuk, hogy fénnyel lehet kommunikálni, az optikai kábelek is ugye fényvezetéssel működnek, tehát gyakorlatilag fénysebességgel terjed benne az adat. Ugye egy média konverter szükségeltetik hozzá, ami lézerfényé alakítja gyakorlatilag azt az adatmennyiség, azt az adatot, ami érkezik az A pontba, és megy a B pontba, és fordítva is, mert ugye oda-vissza mondjuk egy internetes kapcsolat esetén az interaktivitás, tehát a kommunikáció az így valósul meg az optikai végpontok között, illetve az optikai végpontokon egy-egy média konverter van, ami utána ebből csinál nekünk Ethernetet, TV, tehát koaxot, telefont, bármit, tehát amilyen média konvertert ráduksz a végére, gyakorlatilag olyan formátumú adatokat fog utána a fény segítségével A pontból B pontba juttatni. Na most egyébként meg lehet csinálni ezt, ugye, lézer segítségével, vezeték nélkül is, hiszen hát a fénynek senki nem mondta, hogy egy kábelben kell menni, megy az simán a levegőben is, ha kell. Használnak is egyébként lézeres kommunikációt nagyon sok helyen. Ha például a teleszkópoknál, tehát az űrteleszkópoknál, illetve az űrkommunikációt az abszolút lézerrel oldják, hogy minél gyorsabb legyen. Lehet persze rádióval is, csak az jóval lassabb, ugye már. Ezért kísérleteznek a fénysebességű, hát mondjuk úgy, hogy hangátvitellel, de akkor már képet is át lehet vinni, tehát gyakorlatilag lézerrel bármit át lehet vinni. Most is például, ha most nagyon-nagyon lesarkítom a dolgokat, akkor az, hogy én most innen a stúdióba eljutok hozzátok, ennek jó része fénnyel történik, hiszen innen egy optikai kábelen keresztül megy be a Bix központba, ahol is valószínűleg még több helyre optikai kábelen keresztül megy, lehet, hogy ott egy lakásotokba is, például hozzám igen, mert szintén optikai kábel van, tehát fénnyel érkezem meg. Én a fénnyel repülök. Nem fénnyel érkezem, az egy másik Krisztián. Na, de gyakorlatilag így működik, és hát ugye ez, hogy ez pontosan hol segít, hogy a fényt meg lehet állítani,
Hát ugye mi kell hozzá a fény megállítás, az tükör, nem? Igazából, bár az visszaverődik. Tehát fény elnyeléshez meg mi kell? Feketeség, vagy fekete luk igazából, azzal lehet a fényt elnyelni. Úgyhogy... Hát a franc se tudja, hogy pontosan hogy működik, de jól hangzik, nem? Hogy megállították egy percre a fényt. Reméljük, hogy nem nagyba csinálják, mert azért nem szeretném, hogy itt problémák legyenek, de ugye hát a hadronütköztető is valami ilyesmiről is szól egyébként. Ott is olyan gyorsaságra, sőt ott a fénysebességnél is gyorsabbra próbálják, ugye fénysebességnél is gyorsabban próbálnak ütköztetni tárgyakat, atomokat gyakorlatilag, részecskéket. Na mindegy, ez egy érdekes dolog. A fénynél jelenlegi ismereteink szerint semmi sem terjed gyorsabban. Korábbi kísérletek tapasztalatai szerint lelassításával és megállításával magát a fényt lehet használni arra, hogy a számítógépek memória kapacitását bővítsék, a lassított fénnyel pedig az optikai hálózatok, azaz például az internet sebességét lehet megnövelni. Tehát, hogy azért jó, hogy fény, de azért akkor az előbbi információm nem volt 100%-osan pontos, tehát nem teljesen fénysebességgel terjed azért az optikai kábelen belül a fény, de az tény, hogy fénnyel megy. Tehát valamilyen fénysebesség közeli, lassított fény, ezt így hívják egész pontosan ezek szerint, de azért nem teljesen a napfénynek, illetve a fénynek, vagy mesterséges fénynek a sebességét használják erre. Érdekes, nem? Jó. Aztán olcsó iPhone-ok. Nézzük őket. Minden műanyag. Mutatunk mindjárt képet is. Színes műanyag iPhone borítások után ezúttal a doboz szivárgott ki, amelyben az informátor szerint árusítani fogják majd az olcsó, vagy olcsóbb iPhone-okat. A kínai Weifone fórumra feltett kép tanúsága szerint az iPhone 5C lehet majd az eddigieknél olcsóbb új iPhone modell neve. A fotó alapján legalábbis úgy tűnik, hogy nem csak a mobil burkolat lesz műanyag, hanem maga a készülék doboza is. Itt láthatók az iPhone 5C dobozok. Hát most abban még semmi gond nincsen egyébként, hogy maga a burkolat műanyag. Miért a prémium kategóriási, mert papír? Hát ne haragudjál, de a műanyag a sokkal strapabb bírók, ha már dobozról beszélünk. Tehát lehet, hogy a telefon olcsóbb lesz, de a csomagolása meg drágább. Az iPhone 5C az iPhone 5S-sel együtt szeptemberben fog érkezhet, így írják. Tehát ezek mind feltételes módban vannak. Tehát az sem biztos, maga az Apple sem hagyta ezt jóvá, illetve nem nyilatkozott róla, egyáltalán lesz-e olcsó iPhone. Tehát mennek itt a találgatások. Az is lehet, hogy 5C, mint klón. Tehát, hogy ez egy klón telefon. Én simán kinézem, pláne egy kínai fórum oldalon. Hát ugye a kínaiak a legnagyobb klónozók ilyen szinten. Tehát, hogy mi köze az Apple-nek egy kínai fórumhoz? Jó, hogy ugye tudjuk, hogy Kínában gyártják, meg stb., ami már szintén nem teljesen igaz, mert ha minden igaz, akkor ugye az Apple már átköltöztette az Egyesült Államokba a gyártósort, tehát már ez sem feltétlenül biztos, hogy igaz, ugye erről is volt régebben szó, nem tudom, hogy áll ez a projekt, de ez minden esetre számomra kétségeket ad, hogy kínai fórumokon, Weifone, meg nem tudom, tehát hogy szerintem ezeket nagyon-nagyon ne vegyük készpénznek. Az Apple marketing vezetője a korábbi 99 és 149 dollár közötti iPhone árakat lényegében cáfolta. Ennél tehát valószínűleg drágább lesz az olcsó iPhone, de a 149 és a 499 dolláros ár között is azért még van bőven kedvező lehetőség. Na most, akkor én azért úgy nem tudom, tehát 149 dollár, ha mondjuk belőjük az ármaximumot? Azt szorozzuk már föl szépen. Az mióta olcsó? Tehát, hogy az már igencsak a 35-40 ezer forintot közelíti, az meg már közel sem mondható olcsónak. Tehát annál olcsóbban vannak mobilok, nem? Hát mondjuk okostelefonok nem annyira, de jó, hát iPhone. Kérdés, hogy mit fog tudni, ugye? Mert erről is mennek mindenféle találgatások, de én mondom, nekem nem ez a bajom, legyen olcsó iPhone, hogy azok is tudjanak venni, akik mindenképpen iPhone szeretnének, de eddig nem tehették meg. Csak hogy itt az irányelvek, ugye, amiket annak idején Steve Jobs kitalált,
illetve gyakorlatilag az Apple-re nem annyira jellemző az egész. Tehát én ezért fogadom ezeket a híreket nagyon kétkedve, hogy egyáltalán lesz-e itt olcsó iPhone. Szerintem nem lesz egyébként. Tehát ez itt nagyon nagy koppanás lesz, amikor kiderül, hogy itt szó sincs ilyesmiről. Ez csak egyes emberkéknek az álmodozása, vagy akár ugye itt a kínai klóntelefonok, és lehet, hogy azért is hívják C-nek a történetet, tehát iPhone 5 C-nek, mert hogy iPhone 5 klón, ugye? Nem tudom, Andris, mi a véleményed az olcsó iPhone-ról? Halló. Várjál, most be vagyunk adva már, Zoli. Így van, várjál, már be vagytok adva, szevasztok. Itt van mellettem a Zoli és operatőr kollégánk, szia, köszönjük be, Zoli. Hello. Szóval mi a vélemény az olcsó iPhone-ról? Ez volt a kérdés. Szerinted lesz ilyen, vagy ez csak az egész a kamu? Most arra gondolsz, hogy most kikerültek ilyen dobozokról ilyen képek, hogy rámenni, hogy iPhone 5 C, ugye? Igen. Én szerintem hát, az ezt... klón azt jelenti, nem? Tehát hát vagy klón, vagy kolor, ugye? Kolor, igen, vagy, az is lehet. Vagy catch, vagy tehát olcsó. Aha. Lehet. De szerinted lesz egyébként ilyen? Nem, az igazság, hogy én váltig állítom, hogy ezeket a dolgokat azért eléggé komolyan őrzik. Tehát, hogy gondolkozzunk csak vissza, vagy bele egyébként, hogy régebben is jelentek már meg ilyen dolgok, hogy mi minden fog megjelenni, aztán őszkor nézett mindenki, hogy hát egyik se jelent meg azok közül. Úgyhogy én nem tulajdonítok ennek olyan nagy jelentőséget, viszont kíváncsian várom majd, hogy ősszel mit fognak piacra dobni a Apple barátaim. Igen. De egyébként tudom, hogy az érdekes, még azt néztem itt, hogy a doboz a műanyag. Tehát, hogy a prémium kategóriás iPhone-nak papírdoboza van. Tehát akkor ott a csomagolás drágább lesz, mint a prémium kategóriás? Illetve azt is hallottam, hogy a C, ugye az római számmal mit jelent, Vendi? Az a százas, tízes? Százas, és $100 fog majd kerülni. Ezt is hallottam már egy portálon, vagy olvastam. Egyébként ebben lehet valami, mert most pont arról volt itt szó, hogy 99 és $149 közötti áron fogják majd valahol. Na, persze ezt cáfolják az Apple-nél, tehát ezek csak ilyen találgatások megint. Szóval, na mindegy. Szerintem hajnagoljuk a témát. Én azt mondom vagyok, hogy ősszel mindenki. Ősszel minden kiderül, igen. Kicsit akadoztok, de minden esetre a Summer-rel kapcsolatban számolj be nekem, légy szíves. Andris, mi a helyzet, mire lehet számítani a mai Fix Summer-ben? Na, a kertemből fog majd jelentkezni fél héttől, Zoéval is velem találkozhatok majd, és Vendi, téged is szívesen várunk, hiszen hogyha megmutatjuk, vagy megmutatjuk ilyen poénosan, és megmutatjuk egy abszolút... Igen, az én kertem, hogy abszolút jó hangulatok is, kiülős pábról van szó, úgyhogy Vendi, téged is várunk, hogyha esetleg van kedved, akkor gyere. Jól van. Ezen kívül lesz egy gumitémánk, ahova már most várjuk a, vagy amivel kapcsolatban most várjuk a nézeteiteket és a gondolataitokat, hogy hogyan készüljünk fel a kánikulára. Ugye 40 fok van kb. Vendi, ebből te nem tudom, mennyit érzel ott a légkondi stúdióban. Hát amivel azért... nem megy a légkondi, vagy legalábbis én nem látom, hogy menne, egyébként érzem azt a 40 fokot. Már csak azért is, mert itt a számítógépek is fűtenek elég rendes. Úgyhogy igen, szóval időital, ez a lényeg, én itt iszom a vizet folyamatosan. De jó, nekem mennyire is hozok magamnak valami koktélt. Szóval a Facebookra vegyük a hozzászólásaitokat, hogy ki hogyan indult el otthonról ebben a melegben, mi az, amit magatokkal kell vinni, mi az, amit annyira nem. Facebookon írjátok meg a véleményeteket, és majd be fogjuk olvasni. Illetve érkezik hozzánk Csiki Sándor, gasztrogurunk, Zoé kedvence, aki majd biztos, nem tudom, lehet, hogy készít nekünk majd valamit, esetleg beáll ő is pultosnak. A hűsítő koktélt csináljatok, az úgy szerintem mindenkinek jó ilyenkor, nem? Bár azt hallottam, hogy egyébként forró teát kell inni. Hogy ezt te is, Vendi, mi? Aztán már hűsíti koktél fárjon. Hallod, én azt hallottam, hogy forró teát kell inni, mert hogy akkor belülről felmelegíted magadat, elkezdesz izzadni, és az izzadság az úgy lehűti az embernek a testét. Arabok se véletlenül nem forró teát isznak. Tehát, hogy ez abszolút jól megközelítés. Francia tudja, ki kell próbálni. Jól van, na akkor érdekes lesz a számára. Ezen kívül. Na ezen kívül érkezik hozzánk az Ivan and the Parasol együttes, és elvileg footbagezni is fogunk majd a Zoéval, úgyhogy érdemes lesz majd velünk tartani fél héttől, és várunk téged is, Vendi, ide a képernyők elé, és most majd mi jön a restart után? Most pedig, hát komfort vagy saját magadat akkor már, ha itt vagy. Na mi jön? Sztár percek. 70 éves lett Mick Jagger, de jó neki. Így van, boldog születésnapot kívánunk a rockpapinak. És neked meg köszönöm a bejelentkezést, várjuk akkor a Summer-t, reméljük a kedves nézők is így tesznek. Tehát élőben Fix Summer a kertemből. Nem az enyémből, hanem a kertem nevű helyről. És akkor most legfrissebb sztárpercek, restart pedig legközelebb holnap ugyanígy 5-től itt a Fixen. Köszönöm a figyelmet, szevasztok! Együttműködő partnerünk Acer.